Az emberi szervezet vegyes táplálkozásra van berendezve, vagyis az étrendnek tartalmaznia kell zsírokat, fehérjéket és szénhidrátokat is. Számos kutatás vizsgálta, hogy mi lehet az elhízás oka, már mindhárom összetevő felelőssé vált legalább egyszer. A kérdés nem az, hogy mit kell vagy nem kell enni, hanem az, hogy mikor és mennyit. Nagyon sok mindent kell megadni a szervezetnek, inkább azt szoktam javasolni, hogy a arányokat érdemes változtatni, és azt, hogy mit mivel kombinálunk. Tehát mindenképpen érdemes zsírt fogyasztani fehérjével. Ugyanis, hogyha csak fehérjét fogyasztunk, húsokat, tejtermékeket, akkor nagyon hamar meg tudunk éhezni, viszont ha rakunk hozzá kellő mennyiségű zsírt, akkor sok ideig nem leszünk éhesek, és jól lakottnak érzi magát a szervezet. Érdemes szénhidrátot kombinálni, például fehérjével, de oda már zsírt semmiképpen nem javasolni. Inkább a szénhidrátnak a bevitele az inkább dél körül javasolt, reggel és estére pedig inkább fehérjét és zsírt javasolnék. Ez sem törvényszerű mindenkire nézve, hiszen minden szervezet más, minden ember más bioritmussal éli a hétköznapjait. A nem megfelelő minőségű és mennyiségű táplálék okozza az elhízást, ami hosszú távon komoly károkat okozhat a szervezetben. Az elhízás az ugye a szervezet teljes egészére kihat, leginkább ugye a szív- és érrendszeri betegségek kialakulásának a kockázatát növeli meg, de bizonyos fajta daganatok is gyakrabban alakulhatnak ki, rontja az elhízás az immunrendszernek a működését, magasabb a cukorbetegség, a kettes típusú cukorbetegség kialakulásának a kockázata, tehát számos problémát tud okozni az elhízás, és ugye minél fiatalabb korban, meg ugye minél nagyobb mértékben hízik el valaki, annál nagyobb a kockázatnövekedés. Fontos a megelőzés és a rendszeres kontroll, amihez a testtömegindex nyújthat segítséget. Ki kell számolni a testtömegindexet, ebbe a házi orvos tud segíteni, vagy akár ugye interneten is meg lehet találni a megfelelő képletet, rá nagyon egyszerűen ki lehet számolni, és akkor az meg fogja mutatni, hogy el vagyunk-e hízva, és hogyha igen, akkor milyen mértékben. A szakemberek egyhangú tanácsa, hogy ha a mutatószám problémát jelez, nem szabad fogyókúrába kezdeni, mert azzal még többet árthatunk a szervezetnek. Érdemes életmódot váltani, ami havonta 1-2 kg-os testsúlycsökkentést jelent.